Tanakodtunk, aztán végül is arra jutottunk, hogy ha már van fegyverünk, akkor használni is fogjuk őket. Aztán hallani lehetett a konvoj egyre erősödő morajlását, és megjelent az első páncélautó, utána pedig a tankerek. Mindenre magunk jöttünk rá. Minden fortéját magunk találtuk ki. Én a sajátomnak még le is fűrészeltem a tus váltámasz részét, és a megmaradt lefelé hajló részt fareszelővel úgy alakítottam, hogy jó fogása legyen. Így rövidebb lett, és a téli kabátom alatt el tudtam rejteni. A PPS-41-et vagy más nevén a Spagin géppisztolyt a szovjet katonák Papasa néven emlegették, míg a magyar katonák a II. Világháború alatt és azt követően Davaj gitár néven becézték. Az 1956. október 23-a és november 4-e között lezajlott forradalomban a szemben álló felek főleg szovjet eredetű fegyvereket használtak. A fegyver egyik kiemelkedő tulajdonsága a szinte végtelenített dobtár volt, 71 darab lőszert lehetett beletenni. Emiatt és amiatt, hogy hatásosan 200-300 méter távolságra percenként 900 lövést lehetett vele leadni, közelharcokban és lövészárkokban használták. Gödi Vas István így emlékezik meg róla. Ezek a lőszerek ólommagvas lőszerek, nem acélmagvasok, tehát egy tartálykocsi acélfalának átlövésére alkalmatlanok voltak, ezért nem is próbálkoztunk ezzel. Körülbelül 300-350 méter távolságra lehetett vele célzott lövést leadni. Távolabbra már pontatlan volt. 5-en voltunk így együtt, egykorú fiatal srácok. Janszky Lajos, Jenei László, Krizsán János, Kucsera Pál és jómagam. Aztán kimentünk a határba, jó messzire a községtől, hogy kipróbáljuk őket. És kipróbáltuk. Célba is lőttünk velük. Tanakodtunk, aztán végül is arra jutottunk, hogy ha már van fegyverünk, akkor használni is fogjuk őket. Tudtuk, hogy Máriaudvarról rendszeresen jönnek az orosz benzinszállító konvojok, amik az üzemanyagot Budapestre viszik a megszálló szovjet csapatoknak. Mi volt Máriaudvaron? Volt ott valami állomás? Máriaudvaron volt egy nagy orosz üzemanyagraktár. A nyomai még most is megvannak, teljesen elszennyezett az egész környék. Onnan hozták az üzemanyagot a fővárosba rendszeresen. A konvoj 10-15 üzemanyagszállító teherautóból és 2 páncélautóból állt, amik elől és a sor végén biztosították a karavánt. A páncélkocsik fegyverzete egy nehézgéppuska volt, bennük 10-12 katonával. Elhatároztuk, hogy meg fogjuk támadni ezeket a benzinszállító konvojokat. Én egyébként is olyan hangulatban voltam a történtek után, hogy elkeseredés és bosszúvágy élt bennem, ami arra ösztönzött, hogy mindenképpen meg kell valósítani a támadást. Volt az országút mellett egy domb, Felsőgöz szélén, amit mára már félig ledózeroltak, s egy lakótelepet építettek rá. Ott a Rózsa utca végében, ahol mi akkor laktunk. Mi csak Gödi dombnak neveztük. A domb tetején az országút felé eső oldalon egy második világháborús lövészárok futott végig, ami a domb vonulatát követve bekanyarodott a falu irányába. A domb és az országút között végig egy mocsaras, nádas tó helyezkedett el, annak pesti oldalán folyik át az országút hídja alatt egy kis patak. Kimentünk terepszemlére, és megterveztük a támadást. Előkészítettük a harcálláspontunkat a lövészárokban, ami akkoriban már csak derékig ért. Megfigyeltük, hogy mikor érkeznek ide a konvojok, és megbeszéltük, hogy amikor az első üzemanyagszállító éppen a kis patak hídjára ér,
akkor fogunk tüzet nyitni rá a 2 géppisztollyal, rövid sorozatokkal a vezetőfülkére. Ha pedig vissza kell vonulnunk, akkor az elkanyarodó lövészárak fedezésében hagyjuk el a helyszínt, és eltűnünk a mi házunk kertjében. Így is történt a megbeszélt napon. Reggel 9 előtt elhelyezkedtünk a kialakított helyen, és vártunk. Aztán hallani lehetett a konvoj egyre erősödő morajlását, és megjelent az első páncélautó. Utána pedig a tankerek. Felülről látni lehetett a páncélautóban ülő katonák rohamsisakjait, amikor áthaladt a hídon. Aztán, amikor az első üzemanyagszállító a hídra ért, tüzet nyitottunk, ahogy megbeszéltük. Egy-egy rövid sorozatot adtunk le a vezetőfülkére. 5-6 dörrenés, aztán csend. A lövések után a tanker lassan megállt, félig keresztbe fordulva az úton, az órával az árok felé, és ott maradt. Elzárta az utat, és megállt az egész konvoj. De nyomban meg is indultak nagy sebességgel, s a második autó belelökte az álló tankert az árokba. A konvoj elhajtott a főváros irányába. Ennyi volt az egész. Ki se szállt senki? Nem is lőttek vissza. Olyan váratlanul érhette őket a támadás, hogy ennyi volt a reakciójuk. Nem tudhatták, hogy mi van, mi lesz még ebből, hogy lesz-e még valami nagyobb baj, vagy nem lesz. Ők se tudták hirtelen, hogy honnan jöttek a lövések egyáltalán, mire számíthatnak még. Hát mi sem tudtuk, hogy mi lesz, de hát ez lett belőle. Úgy gondolom, azt a parancsot kapták, hogy a leggyorsabban hagyják el a helyszínt. Viszont ez már megtörtént. Ezt már számon tartották, hogy itt van ez a hely, és itt valami történt. De mi ezen akkor nem gondolkodtunk. Nagyon örültünk az eredménynek, valamelyikünk azt mondta, hogy menjünk le, nézzük meg, mi van az üzemanyagszállítóval, a sofőrrel. De azt tanácsoltam, hogy ne menjünk le, mert most már itt vannak ezek a karhatalmisták, és akár bármelyik pillanatban is itt lehetnek. Úgyhogy nem is nézelődtünk semmit, hanem gyorsan eltűntünk onnan. Visszavonultunk. A Vér és krumpli leves kép címében nem véletlen a krumpli szóban az O betű. Képzett társításos kompozíció a Kádár vezette megtorlásról, a fegyvertelen tömegbelövetésekről. A képen megtántorodó, eleső, földön fekvő véres alakok a kép jobb felső sorkában, maga a festő visszaemlékezéseiben, a gyilkos Kádár, ahogy egyik kezében a körészőt legenda szerinti kedvenc krumpli levesét szorongatja kis lábaskájában, a másik keze véres mutatóujjával figyelmeztetően int. Röpködtek a fűcsomók, porzott, fröcskölt a homok szerte szét. Megtalálta az apja a fegyvert, és bevitte a karhatalmistákhoz.